A kormány az elővásárlási jog gyakorlását tudomásul veszi. Valószínűleg csináltak egy közelmi kutatást, és kiderült, hogy az a mini Dubaj ez egy pusztító hatással van a Fidesz támogatottságára. Majd a főváros vezetői elszámolnak a saját választópolgáraik felé, hogy ez így rendben van-e vagy nincsen. Még nincs 2 éve, hogy a kormány bejelentette, hogy eladná egy arab befektetőnek Budapest egyik állami kézben lévő területét, Rákosrendezőt, ahol utána a Burj Khalifát is építető arab üzletember egy új Dubajra hasonlító városnegyedet hozna létre, luxus ingatlanokkal és irodaházakkal. Orbán Viktornak az az elvárása, hogy Budapesten középszerű dolog nem épülhet. Mi soha nem mini Dubajt építünk, hanem maxi Dubaj lesz, ha megépül. Ez megfelel annak a célkitűzésnek, hogy egy rozsdaövezetben valósulhat meg a 21. század Magyarországának legnagyobb ingatlanfejlesztési projektje. A semmi esetre sem középszerű ötlet, azonban nem mindenkinek nyerte el a tetszését. Kiárusítjuk a nemzeti vagyont, a külföldi érdeket nézzük a magyar érdek helyett, a magánérdeket nézzük a közérdek helyett. Mi zuglóiak fogjuk nézni és érezni azt, ahogy a kormány eladja a talpunk alól a talajt, hogy elveszti a tiszta levegőnket, és a milliárdosoknak épít a hátsó udvarunkban játszóteret. Végül mindezek ellenére az új világrend elstartolásával egy időben, idén januárban az állam aláírta a szerződést, és hivatalosan is eladta a területet az arab befektetőnek. A szerződésből azonban kiderült, hogy a fővárosnak elővásárlási joga van a területre. Egy emlékezetes közgyűlésen pedig a képviselők 2/3 meg is szavazta, hogy éljen ezzel a jogával. Most akkor egy 500 méteres fallikus tornyot ide állítanak a Hősök tere mögé, ami árnyékot vett a szó átvitt és tényleges értelmében az egész történeti belvárosra és az UNESCO világörökségileg védett budapesti városképre. Hát hogy lehet ezt összeegyeztetni mindazzal a városképi politikával, amit eddig a kormány képviselt? Nem gondoltam, hogy a fallikus szót is fogom hallani a közgyűlésben. Elég sokat hallottam már az interjúkban is, valamiért itt van egy ilyen rákattanás erre a kifejezésre, és Lázár Jánosra, és úgy látom, hogy 2 ilyen jól tetten érhető becsíföldést látok Vitézi Dávid esetében. Köszönöm, fogok az összes urbanisztikai felvetésére is reagálni frakcióvezető asszonynak, de mert ha személyesen megszólított 2 dolgot, hadd mondjak. Egyrészt nekem nem jutott eszembe a fallikus szóról Lázár János, csak önnek. Úgyhogy ez nem tudok hozzászólni. Az nagyon érdekes, amikor az a Vitézi Dávid beszél egyébként itt mindenféléről, akinek egy ingatlanfejlesztő cég támogatta a kampányát. Azért ezt mindenképpen, tehát egy olyan érdekkör támogatta a kampányát, aki nyilvánvalóan ingatlanfejlesztéssel foglalkozik. Hát ez azért egy elég pikáns dolog. Nem ingatlanfejlesztők támogatták a kampányomat, hanem ön, és ezt köszönöm szépen. Megállapítom, hogy a közgyűlés 23 igen, 10 nem szavazattal az előterjesztést elfogadta. Eközben a kormány azonban továbbra is azt kommunikálta, hogy már pedig Rákosrendező közel-keleti esedni fog a következő években. Megszületett minden szükséges megállapodás annak érdekében, hogy a Rákosrendező lepusztult területén egy rendkívül modern, új budapesti városrész jöjjön létre. Aztán csütörtökön a Kormányinfón Gulyás Gergely a kormány nevében megcsinálta a hónap hátraarcát. A főváros tulajdonában álló gazdasági társaság élt az elővásárlási jogával a Rákosrendezőre vonatkozó területet illetően. A kormány az elővásárlási jog gyakorlását tudomásul veszi. A vételár kifizetésére a szerződésben írt szabályok szerint köteles a fővárosi, illetve a budapesti közművek non-profit társaság, illetve a területet kell megtisztítani. Ezzel a kormány egyik pillanatról a másikra elengedte azt a projektet, aminek a környékén egyébként több a kormány tagjaihoz köthető szereplő is felbukkant korábban. Arról, hogy erről mit gondol Gulyás Gergely, a Kormányinfón kérdeztük. Garancsi István milliárdos vállalkozó, akinek a magárepülős utazásaira Orbán Viktor is elfogadta többször a meghívást, Habony Árpád, a miniszterelnök korábbi tanácsadója, Nagy Márton testvérének korábbi jogi csapata, valamint Lázár János is úgy tárgyalta a Grand Budapestet megvalósító arab befektetőkkel, hogy közben még volt egyébként magánérdekeltsége a divatcsarnokban, ahol a Grand Budapest értékesítési központja lett volna. Ön lát-e bármi problémát abban, hogy ennyi a kormánytagjaihoz kötődő szereplő bukkant fel egy ilyen nagy és jelentős beruházás körül? Azért nem látok, mert a feltűnt és bukkant felszavakat nem tudom értelmezni. Az önök által említett
érintettek közül tény, hogy van ott egy cég, aminek hosszabb ideje van egy tulajdonjoga, és ennek, ha jól tudom, akkor Garancsi István részben vagy egészben tulajdonosa. De ez egy adottság évek vagy évtizedek óta. Tehát emögött valamilyen kormányzati beavatkozási szándékot látni, azt túlzásnak érzem. Az összes többi szereplőről így úgy írtak, ebből talán legkomolytalanabbnak az értékesítésre vonatkozó szabályokat érzem egy olyan cégből, ahol Lázár miniszternek már semmilyen tulajdonrésze nincsen. Hát már nincs, de amikor tárgyalt még a befektetőkkel, akkor volt. Igen. Egy épületben, ahol lett volna egy iroda. Mondom, értem én, minden próbálkozást értek, de azért ebből vannak komolyan vehetőek, meg nem komolyan vehetőek. A váratlan fordulatról másnap Karácsony Gergelyt és Vitézi Dávidot egy közös sajtótájékoztatójukon kérdeztük, míg Szijjártó Péter külügyminisztert egy kávézó átadása után sikerült megszólaltatnunk. Hetek óta a kormánynak nagyon magabiztos kommunikációja van a Mini Dubaj projekt kapcsán, most mégis úgy tűnik, mintha nagyon könnyen meghátráltak volna ebben a projektben. Önök értik, hogy mi történhetett? Nem is biztos, hogy ez a legfontosabb, mert nekünk nagyon egyszerűen a budapestieket érdekét szolgáló politikát kell csinálnunk, és az nem azon múlik, hogy éppen a Karmelitában milyen döntéseket hoznak. Az én feltételezésem az, hogy az arab befektető látta azt be, hogy ez nem az a hely, mint Szerbia, ahol a kormányzat leteríti a vörös szőnyeget, és mindenkit, aki kritikát mer megfogalmazni, azt el tud hallgattatni ebben az ügyben, és világos volt, azt gondolom, a közgyűlés döntéséből legkésőbb világos volt az, hogy itt egy igen széles politikai kiállás történik ezzel a projekt ellenében. Szerintem az történt, hogy valószínűleg csináltak egy közelménykutatást, és kiderült, hogy ez a Mini Dubaj ez egy pusztító hatással van a Fidesz támogatottságára, és inkább elengedték ezt az ügyet. Akár azon az áron is, hogy a főváros lehet ennek a nyertese ennek a küzdelemnek, de egyébként nyilvánvaló, hogyha be akarnak tartani, akkor nagyon könnyen betarthatnak. Nagyon remélem, hogy nem ez lesz. Ennek az első tesztje az, hogy ugye a szerződés szerint fél éven belül meg kell állapodni a kormánynak és most már a fővárosnak a szükséges vasúti beruházásokról, és tulajdonképpen a kormánynak vállalnia kell azt, amit az arab beruházó felé vállalt. Azért politikai szempontból az is egy furcsa dolog lenne így a választási kampányra rácsúszva, hogy azt mondják, hogy nem, amit az araboknak ígértünk, az Budapestnek nem jár. Szerintem ezt se fogják majd kimondani, úgyhogy érdekes időszak következik. A barátom, nyertem egy teát. Sajtóértesülések szerint az arab fél lépett vissza, ez igaz? Erről nem tudok. Nem, én nem így tudom. Amikor tárgyaltak erről, akkor az nem... Én nem tudok arról, hogy az arab fél vissza akart volna lépni. Én ugye korábban involválódtam ebbe a kérdésbe, még amikor a kormányközi megállapodást kellett megkötni, hát akkor komoly tervekkel rendelkeztek, szó se volt visszalépésről. Ugye ön, amikor erről nyilatkozott, akkor már lehetett tudni, hogy Karácsony Gergely szeretne élni ezzel az elővásárlási joggal, ezt nem vették figyelembe? Mindent szeretett volna itt az elmúlt 10 akárhány évben, aztán semmi se történt meg, úgyhogy azért arra nem nagyon lehet fogadni, amit Karácsony Gergely mond. Úgyhogy a döntés megszületett, én értem. Ha a főváros vezetése úgy gondolja, hogy Rákos rendező jól néz ki, ahogy kinéz, ha az úgy helyes, hogy az úgy van, meg úgy ebek 30-adjára marad, hát akkor lelkük rajta, majd a választópolgárok a következő választáskor el fogják dönteni, a budapestiek, hogy szerintük is ez így jó-e, vagy jó lett volna ott egy nagy fejlesztés. Ez innentől kezdve már Karácsony Gergely dolga. Kihordott háztartási szemétnek az elszállítását szerintem a főváros is ebben közre tud és közre is kell neki működnie, mint érdekelt szereplő a telek tulajdonossal. Nyilván olyan típusú szemétnél, ahol tök nyilvánvaló, hogy ki a szemétnek a szennyezője, aki ezt odahordta, ez a magyar állam legtöbb esetben, ott a magyar államnak ezért felelősséget kell vállalnia. Azért az látszott, hogy ez nem egy kirívóan szennyezett terület, vasúti funkcióra használták, nem volt itt ipari termelési tevékenység vagy hasonló az elmúlt évtizedekben. Tehát azt gondolom, hogy ezt a kármentesítést a fejlesztéssel együtt meg lehet csinálni. De nem ez a szűk keresztmetszet, még egyszer mondom. Tehát az, ami ahhoz, hogy az egészből legyen valami, ahhoz kell egy világos menetrend arról, hogy hogyan valósul meg a vasúti infrastruktúra cseréje ezen a területen. Mert ha ez nem valósul meg, akkor ebből az egészben nem lesz semmi. Ez a kiinduló pontja, hiszen most ez egy vasúti üzemi terület. Nagyon furcsa helyzet lesz, amikor a fővárosi önkormányzat telkén megy át a magyar államvasutak, de mondjuk egy fokkal jobb, mint hogyha egy arab beruházó telkén menne át. De akkor az mire számít, hogy megvalósul ez a megállapodás, vagy el fog húzódni? Ezt nagyon remélem, hogy megvalósul, és ehhez fél évünk van. Tehát, hogy itt egy nagyon hosszú és intenzív tárgyalásra vagyok felkészülve, amelynek része az, hogy a pontos ütemezését kialakítjuk a
a kormány által egyébként korábban kétharmados parlamenti döntésben vállalt beruházásoknak. Mi egy ponton szeretnénk eltérni, egy dologban szeretnénk egy új elemet és egy elemet kihagynánk, tehát mi nem gondoljuk azt, hogy kell közvetlen vasúti kapcsolat a Rákosrendező és a Ferihegyi repülőtér között, mert ez egy elhibázott koncepció. Viszont azt gondoljuk, hogy a 3-as villamos meg át kell vezetni a Szegedi úti felüljárón. Ebben van közöttünk véleménykülönbség. Hogyha a kormány komolyan gondolta azt, amit néhány hónapja többször elmondtak, hogy lakhatási válság van Budapesten, akkor azt gondolom, hogy azután, hogy lélekben elengedik ezt az arab beruházást, szerintem az a racionális, hogyha együttműködnek ennek a területnek a fejlesztésében. Hát most így alakult, nem tudom, hogy ez jó-e a fővárosnak, hogy egy ilyen hatalmas fejlesztési lehetőséget elszalasztottak, de hát majd a főváros vezetői elszámolnak a saját választópolgáraik felé, hogy ez így rendben van-e, vagy nincsen. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, lájkoljatok, szuper lájkoljatok és kommenteljetek, valamint csatlakozzatok a 444 klubjához, és legyetek ti is körtagok!